Sziasztok játékelős! Ebben a videóban meg fogom nektek mutatni, hogyan töltsetek le és tegyetek be mapokat a Minecraftotokba. Először is fogjátok és letöltitek az egyik mapot, amit akartok, utána ezt bezárjátok az onnan letöltözőek. Fogjátok, átmásoljátok ide az asztalra. Ez nem fog kájölni nektek, és akkor ott okos ház rar. Ez koka, mert ez nem kell, ugyanis ide ki kell bontani, hogy működhessen ez a világ. Koka, ez már utána megint nem fog kelleni. Aztán ide a keresőbe beírjátok százalékjel app data, százalékjel, nem tudok egy entert, pont Minecraft, és ide fogjátok és behúzzátok. Nem, bocsánat, beteszitek a szészbe. Így. Ez pedig ide nem kell, bocsánat, rossz helyre raktam. Szóval. Bementek a Minecraftban, és itt is lesz a világ. Beléptek, és már tudtok is játszani.